szállított az Isten, egy igazi fegyvert adott a kezembe. Tudtam, csak ő vigyázhat rám, többet gyakoroltam vele, mint egy szamuráj. Benne bízhatok, mindig az igazat mondja, vele sírhatok, de az utat mutatja, egy olyan szövetség, ami marad örökké, felem áldozható. Ő a legfőbb kincsem, sejtelmes erők laktak a gyerekbe, féltem tőle, látszik a szemekbe. A hujjaim támadnak, sírnak a testekbe, hiába is védett ki, méreg a hangszerbe. Nagy tömegeket itattam át vele, hallod a dallamon, már tudod a nevemet, hosszú az út, sebek a hátamon, ezrek könnyei folynak a gitáromon. Jól a